először ott kimentünk egy fotós kollégával, mert például azt tudtam, hogy ott ezek az emberek, akik azért ott kiszolgáltatottak a helyi hatalomnak, nem szívesen nyilatkoznak arról, hogy éppen milyen kártérítés szeretnének, de hogy el tudják mondani azt, hogy éppen most így evakuálták ugye az egész utcát, és hol tudnak lakni, lehet, hogy nem adták volna az arcukat meg a nevüket, de hogy a helyzetüket le tudják írni, ezért ott egy írott forma volt indokolt, hogy nyilván csináltunk drónfelvételeket, meg a lezárt utcáról csináltunk fényképeket, de hogy ott csak azt akartam közölni, hogy most ezek az emberek milyen élethelyzetben vannak, és mivel nem közszereplők voltak, nem tudtam nekik azt mondani, hogy kötelességük nyilatkozni, hiszen az nyilván csak a közszereplőkre vonatkozik, hogy ott egy kicsit ilyen erőszakosabb vagyok, nyilván civil emberekkel nem csináljuk ezt normális esetben. És akkor ott például az, hogy nekik anonimitást, meg védelmet tudjak adni, ott ez az írott cikk lett. Majd akkor, amikor voltunk ez a katasztrófa után ott, akkor ők mondták, hogy ja, majd gyertek vissza csütörtökön, mert lesz egy fórum, amikor a helyi országgyűlési képviselő, a romákért felelős kormánybiztos ott lesz, és akkor a kilakoltatott lakók őket egy fórumon, ami nem volt nyilvánosan meghirdetve, csak a helyiek súgták ezt meg nekünk, ezt számon tudják kérni. És nagyon kemény volt. Tehát ott emberek, akik a bánya miatt jeleztették hetekre a lakhatásukat, meg a robbantásoktól eleve féltek, és előre megmondták hónapokkal ezelőtt, hogy az lesz, hogy rájuk fog omlani a bánya, rájuk omlott, és találkoztak a helyi hatalom képviselőjével, hát ott az kemény volt, és ott azokat az indulatokat meg tudtuk fogni, például videós formátumban, tehát azt írásban azért nehéz lett volna átadni, hogy mi van ezeknek az embereknek az arcán. És például ugyanarról a történetről volt egy alaphelyzet, amikor írott anyagot csináltam, aztán megcsináltam. Amikor egy esemény is volt, akció is volt, ott meg akkor azt leforgattuk és azt összeszerkesztettük. Ez nagyjából így működik, nem tudom, hogy mindenhol meg lehet kísérletezni, persze, hogy ezért nálunk is vannak dokumentumfilmszerű, meg hosszúságú anyagok, és persze mindig az a kihívás, hogy videóban úgy mesélj el egy minél összetettebb történetet, hogy az ne unjon el a nézőt. Tehát azért a YouTube-ban az nem az van, hogy be van ültetve egy moziba, és akkor rájuk zárjuk az ajtót, és akkor a végéig ott maradnak. Hogyha egyszer elunják, akkor ott van 600 másik tartalom, ami izgalmasabb is átkattintanak, és akkor a YouTube az így átküldi nekünk, hogy a nézettségi arány az így, meg a nézőknek a kitartása az meddig tartott, és abból lehet tanulni. Tehát ugye vannak azért ezek a magas kattintásszámok, de hogyha mögé nézel, ott látod, hogy lehet, hogy csak a 40%-a vagy még kevesebb nézte végig, és akkor abból le lehet vonni a tanulságokat. Szóval ebben igyekszünk fejlődni, meg minél összetettebb, meg komolyabb történeteket elmondani videóban. Szerintem ez fontos, meg felé tartunk. Azt látom most, hogy azért a közélet iránt érdeklődő magyar közönség nagyon a YouTube-ra koncentrálódik, egyre inkább. Tehát azért most magamon is látom sokszor főzés közben benyomok valami videót, a barátnőm tudna mesélni, mi mindent hallgatok meg egy vacsora elkészítése közben, de én is sokszor így praktikusabb, azt érzem magamon, és akkor miért kell nem számolna az olvasóm meg a közönségen azt, hogy ugyanígy cselekszik. Szóval én ezért is tendálok a videózás felé, mert úgy látom, hogy ez a jövő. Meg ugye most vannak például olyan meghatározó közéleti műhelyek, mint a Partizán, ha jól tudom, mert a fiad ott dolgozik, akik ugye csak ezen a platformon vannak jelen. Én azt szerettem, hogy a 444-en lehet írni is, meg forgatni is, de szóval, hogy van, amikor a történet úgy kívánja, hogy akkor írásban meséljük el, van, amikor meg lehet videóban is, meg képben is. Köszönöm. Az összetett mondatok hiánya jutott eszembe, hogy gyorsan végig pörgetve, hogy a Majsán itt helyben mikor is kezdődött ez a sajtó általi másként gondolkodás, és egészen a 1800-as évek végéig kell visszapörgetnünk az időt, hogyha erre választ akarunk keresni. A Kunmajsa és a Kunsági Hírlap nevű újságok vetekedtek. Egészen 19-ig, amikor egy szám erejéig a Majsai Vörös Újság jelent meg, de az
gyorsan meg is szűnt, mint ahogy a Tanácsköztársaság. Utána megint ez a két újság, heti újság jött vissza, egészen a 40-es évek végéig, közel 47-ig, és az 50-es években a helyi sajtó nem volt. És ez a helyi sajtónak a hiánya mindig is izgatta a helyi, minden olyan embert, aki ilyen Majsához hasonló, vagy nagyobb, vagy kisebb nagyságrendű településen lakik, hogy nem lehet elmondani a véleményemet. Mérgelődtek az emberek otthon. És ennek a megszűnése, tehát a helyi sajtónak a megszűnése okozott döbbenetet. Molnár Pista szokta mondani, hogy sokat adna azért, hogyha megint lehetne egy majsai újság, mert heti lapok megszűntek teljesen, és emögött néhányszor nem egyes az önkormányzatok is álltak, a vezetők, hogy nem szerették, senki nem szereti igazán elviselni azt, hogyha róla negatívumokat írnak, de azt hiszem, hogy egy demokrácia-szerű korban, demokráciát zászlójára törő korban el kell viselni a másként gondolkodóknak a véleményét is. Na most itt ez okozta azt Majsán, hogy írott sajtó nincs, de aztán érdeklődvén más hasonló településeknél ott is ezt mondják, és ott is az önkormányzatokra mérgelődnek, hogy sokan még felsőbb rendelkezést is szóba hoznak. De most helyébe örömmel veszem azt viszont már észre, hogy létrejönnek ezek a 444-hez hasonlítható, halványan hasonlítható helyi portálok. Ott viszont ezek az összetett mondatok hiányoznak, nekem legalábbis, mert nem vannak olyan dolgok, amiket csak összetett mondatokban hosszabban lehetne kifejteni. Azt is mondhatnám, hogy néha már egy ilyen, ha valaki nagyon röviden akar fogalmazni, akkor eljut odáig, hogy káromkodásba tör ki, és az a véleménye, mert az a véleménye. De hát ezt összetett mondatokban kellene inkább szalonképesen megfogalmazni, ha igaza van, akkor is, ha nincs igaza, akkor is. Nekem is van kérdésem, hogy jól látom-e azt, hogy a írott sajtó helyét egyre inkább átveszik azok hát igen, a 444-hez, tehát a hírportálok? Igen, hírportálok, igen. Tehát tulajdonképpen ezen gondolkoztam, hogy merre felé megy a világ ez ügyben. Hát ez azért már egy régóta tartó, talán a 2000-es évek eleje óta zuhannak a példányszámok, meg most már a szerkesztőségek száma is csökken. Szerintem most már annyira a hírekbe se kerül be, hogy mennyit zuhantak. Régen ezen még rácsodálkoztak az emberek, hogy annak idején a Népszabadság, meg a Magyar Nemzet konkurál, hogy a Blicknek nem tudom, hogy most hol tartottak a példányszámai, de azért, hogyha megyünk az utcán, vagy tömegközlekedésen, azért inkább látunk telefonjába bámuló embereket, mint nagy újságokat kinyitó utazókat. Talán a heti lapok, amik én ha csak a saját sajtófogyasztási szokásaimat nézem, én a heti lapok mellett jobban kitartottam, mert az a Magyar Narancs, vagy a HVG, vagy a Heti Választ még annak idején volt, az azért így összefoglalta akár a hetet, vagy ilyen nagyobb lélegzetvételű interjúk, megszólalások, írások voltak benne, de hát ezek is felköltöztek az internetre. És egyébként megjegyzem, hogy most már mi is a hírportálként egy ilyen dinoszaurusznak kezdünk számítani, mert mi meg azon szörnyűködünk rosszabb pillanatainkban, hogy hát az emberek most már csak az Instagramot pörgetik, és akkor ott pár cím van, meg néha pár mondatban össze vannak egész nagy cikkek foglalva, és ezt mi is csináljuk, tehát hogy így az, hogy a nevünk ott pörögjön, ezért a saját olvasóinkat kicsit leszoktatjuk arról, hogy a hírportálra nagyon menjen, bár nézőpont kérdése, mert lehet, hogy éppen elérjük azokat a fiatalokat, akik mondjuk 13-4
évesen még csak az Instagramon nézik, vagy a YouTube-on nézik a 444-et, és amikor majd idősebbek lesznek, akkor lesz idejük, vagy akkor lehet, hogy majd elolvassák a hosszabb cikkeket a hírportálon is. Tehát, hogy nyilván ilyen dacból ezt nem lenne szabad elengedni, vagy ennek szembe menni. Ahogy megjegyezte ezt a helyi sajtónak az eltűnését, ez egyébként nyilván Magyarországon ennek ilyen 2016-tól, ahogy a megyei lapokat ugye átvették és egy kézbe kerültek, van egy egész jól kijelöltető pontja, amikor utána a megyei lapoknak a példányszáma az zuhanni kezdett, de hát azért előtte is már ez a tendencia megfigyelhető volt, és ez virágjelenség. Főleg az Egyesült Államokban is figyelik. És ahogy ezt említettem, egy helyi vállalkozó, egy helyi kis cég, ha hirdetni akar, akkor a Facebookon el tudja érni, helyben targetálni tudja, meg tudja célozni a helyi közönséget, hogy az ő vállalkozásáról hírt adjon, és nem biztos, hogy már a helyi labban fog hirdetni, pedig hát azért a régi, akár a Kumajsában is az árkanonban visszakereshető, akár a társkereső hirdetések, meg mindenféle malacon eladó híreket én imádtam olvasni, mert néha nagyon viccesek voltak, néha az, hogy mennyire spontán volt, meg mennyire szerkesztetlen, ahogy az apró hirdetések bekerültek ezekbe a lapokba, az mindig nagyon szórakoztató volt. De hát ezt most már mindenki megoldja. Meg azt látom, hogy a helyi lapoknak a szerepét, hogy a helyi közéletet összefogja, ilyen Facebook csoportokba szerveződnek, és ilyen komment folyamokban zajlik a helyi diskurzus. Ami mondjuk kérdéses, hogy mennyire lesz visszanézhető, mert most, ahogy erre készültem, az Árkánumban megnéztem, hogy milyen majsai lapok voltak, mert a Majsai Fórumra emlékeztem, a Kunmajsára nyilván, meg a Majsa Presszre, de hát 91-ben, amikor végre itt volt helyi sajtó, akkor volt valami Majsai Sűn nevű újság, ami országos politikával is foglalkozott. Ehhez nyilván én nem találkoztam, mert nagyon kicsi voltam, és nem is tudom, hogy meddig működött, ezt ön esetleg biztos jobban emlékszik. De hogy például most erre ránéztem, PDF formátumban az Árkánumban visszaolvastam, és akkor tudtam, hogy akkor a majsai embereket, vagy akik a majsai közélettel foglalkoztak, mi az, ami mozgatta. Ki az, akire haragudtak, ki az, akit szerettek, és egy ilyen Facebookos komment folyamot, nem tudom, 30 év múlva biztos nem lehet visszaolvasni. Már hogyha most vissza akarunk keresni valamit a Facebookon, hogy mi volt 4 évvel ezelőtt, már az is egy lehetetlen küldetés, vagy hát szakembert kíván, az biztos. De ez mondom, hogy világtrend, és pont így a hirdetési piac összeomlása vagy átalakulása óta az Egyesült Államokban is így feleződik a vidéki szerkesztőségeknek a száma, és az is a baj ezzel, hogy nincs dedikált ember, ahol a helyi közügyeket feldolgozná, bemutatná, akár a helyi történetet felelevényteni munkának, nyilván vannak más fórumai, de ezzel kapcsolatban 2018 környékén végeztek, amikor már ezt a trendet figyelték, az Egyesült Államokban egy kutatást, és például kimutatták, hogy azokon a helyeken, ahol évekkel korábban megszűnt a helyi sajtó, és mondjuk nem számolt be a helyi önkormányzatnak, a helyi közigazgatásnak a működéséről, nem követte úgy nyomon, ott elkezdett drágában működni az önkormányzat, tehát hogy nem volt, aki átnézte volna a költségvetést, nem azt nagyjából elfogadták, akkor nyilván ott jobban azokban a településeken jobban megszaladt a döntés azoknak a tolla, hogyha egy közbeszerzésről vagy a költségvetésről alakításáról volt szó. Valószínűleg itt van összefüggés, és ilyenkor nekünk ez meg nagyon nagy kérdés, hogy jönnek helyi sztorik, és akkor egy országos lapnak, mint a miénk, az milyen szinten tudunk ezzel foglalkozni. Hogyha valami ilyen ökológiai katasztrófa kárért valakit, az nyilván bekerül egy országos lapra. Ha valami olyan helyi politikai konfliktus, ami az országos politikában unikálisnak számít, most voltak olyan települések például, ahol összeveszett a KDNP meg a Fidesz, voltak ilyen kisebb helyek, ami annyira egzotikus konfliktus, hogy arról nyilván az országos sajtó beszámol, hogy itt tényleg vannak olyan helyek, ahol a KDNP-nek van önálló akarata, ami szemben megy a Fidesszel. Emlékszem például, amikor ugye a 2014-es választáson én írtam például sokat Kiskunfélegyházáról, mert az is nagyon érdekes volt, hogy a
a helyi fideszes polgármesterrel szemben a Lezsák Sándor szintén jobboldali, meg kormánypárti, de a Nemzeti Fórumos jelöltjét, a mostani polgármestert elindította, és akkor ott így kormánypárti küzdött a kormánymártival. Szóval ezek nyilván annyira egzotikus szituációk, hogy az országos sajtó beszámol róla, de ennél lennének azért fontosabb ügyek a helyi közösségnek, akár egy 10-20 ezeres városnak, hogy azok fel legyenek dolgozva, rögzítve legyenek, és ez hiányzik. És ezért nagyon kár, hogy a nagy terjesztésű megyei lapok azok így eltűntek, meg lecsökkentették a szerkesztőségüket. Én még a 2016-os év előttről, amikor még ugye nem került egy kézbe a megyei laphálózat, még úgy dolgoztunk, hogy helyi megyei lapoknál dolgozó újságírók Szolnokról, Szegedről, ott ugye a Dél-Magyartól küldték a sztoriaikat, például ezt a kistereki szállót is úgy találtuk, hogy azt rendesen megírta a Dél-Magyar, hogy itt van egy nagyon elbaltázott uniós projekt, felépítettek egy szállót, amit nem fejeztek be, és ott áll üresen. És akkor úgy jutottunk el, meg úgy lettek kontaktjaink, hogy akkor írtunk a helyi szegedi újságírónak, és akkor nagyon boldogan útba igazított minket, adott kisteleken elérhetőségeket, és ezek megszűntek. Volt egy ilyen